Sziasztok srácok, itt is lennék a külön kiadásos karácsonyi videóban. A mai videóban ki fogok nyitni egy FIFA 365-ös displayt, ugye 50 csomagot tartalmaz. Már akik követnek TikTokon láthatták élőadásokban is ezt a displayt, mondtam, hogy karácsony környékén fog felkerülni ezt a videó. Úgyhogy mai videóban megnézzünk egy ilyen displayt, hogy mit tartalmaz srácok, úgyhogy vágjunk is bele. Szétnyitjuk, elvágjuk a matricát, és akkor nézzük srácok, az első diszpléjem 50 csomagos display, most ahogy látjátok új helyszín is van, gondoltam adjuk meg ennek a videónak a módját, és nézzük meg, hogy mit tartanak a csomagok. Ugye nem is fogom húzni az időt sokáig, hiszen 50 csomagot kell a mai videóban kinyitni, úgyhogy vágjunk is, hogy kíváncsi leszek, hogy miket fog nyitni, és ugye majd természetesen lesz ugye ez a videó után egy albumbemutatós videó is, amiben megnézzük, hogy áll majd akkor az albumom. Az első csomagban egy Molina, Adama Traoré Ferencvárosból, Bakayoko, Dominator Lewandowski, Thuram és Zinchenko kártyája. És nézzük is a másik csomagot, mert nagyjából is sorba fog menni, de majd ugye a közepéről is szedek ki csomagokat. Illetve akik tudják, akik követnek engem TikTokon, hogy ollóval szoktam nyitni a csomagokat, most inkább kézzel szétnyitom őket, és akkor így együtt megnézzük, hogy mit tartalmaznak a csomagok. Hát két Ferencváros játékos, ugye egy Marquinhos Flu, Enketia, Captain Luke de Jong, és egy Thuram kártya ugye a Juventusból. Ugye elvileg 4 darab Golden Baller tartalmaz egy display, vagy hát 3 Golden Baller, egy Invincible, de majd meglátjuk, hogy mit adnak ezek a csomagok srácok. Ugye szokásosan, ahogy live-ba alul szoktam kinyitni a csomagokat is. Ugye itt egy Kamavinga közben a harmadik csomag elején, FIFA Club World Cup-os kártya, João Neves, Dibus Dénes Captain, ugye az már megvan, és egy sima Haaland még ezután. Nézzük a következő csomagot. Ugye srácok, tudjátok nagyjából, hogy áll az albumom, hogy körülbelül 50%-os. Kíváncsi leszek, hogy a display után majd hogy fog állni. Egy Mbemba, Cabral, ott is van egy McAllister Real DS kártya, egy Reinders, Captain Calabria, és még egy PSV-s kártya is. Következő csomag, tényleg próbálom pörgetni a csomagokat, hogy beleférjen tényleg mindegyik egy videóba, és remélem, hogy majd tetszik nektek ez a content. Kíváncsi leszek, mikor lesz első Golden Baller, egy Dumfries, egy atletikos játékos, Chiesa Fluo, Dominator Salah, Davis és egy Brahim Diaz. Nézzük a következő csomagot, az első 5 már le is ment elég hamar, nem volt semmi nagy nyitás. Nézzük, mi lesz a következő csomagban. Marquinhos, Zsizsot, Grimaldo Fluo kártya, Cambiasso, Musiala és Robertson a végén. Következő csomag, ugye nekem csak a Golden Baller közül Barella van, meg illetve megvan az Invincible kártya. Bízom benne, hogy ha lesz Golden Baller, akkor az új lesz. A következő csomag, Upamecano, egy Ruben Dias, Titán Gabriel, ugye az Arsenalból, ott is van egy Real Madridos klubbecs kártya, Rafael Leao és Joe Gomez a végén. Így gyűjtöm egy stócba a csomagokat, aztán majd nyilván lesz a nagy nyitás, azt majd ki fogom rakni, de előre, ugye már live-ban elmondtam, egy Momentumban nagyon bízok, hogy esni fog egy Momentum kártya. Nagyon örülnék neki, még soha nem nyitottam Momentumot, hát ha most sikerül, de hát elég kicsire az esély. Joe Neves Rising Star, egy River Plate játékos, ott is van egy Varga Barnabás, ugye Dominator, Saka, Endo és egy Lanzini. Hát nem akarja egyenlőre adni, lehet, hogy majd a vége fele lesznek a jobb csomagok. Nézzük, hát ha nagyon szeretném ugye kifullozni az idei szériát is, úgyhogy már rengeteg csomagot vettem el a szériához, de itt a display most remélem sikerült teljesen kifullozni, de nyilván kicsire az esély. Az utolsó pár hiányzott majd meg fogom venni szerintem. Egy Belosian, ugye a Leverkusenből, Frattézi, ismét egy FIFA Club World Cup kártya, akkor itt egy Titán Magnan, Clubbedge Bayern München és Santiago Simona River Plate-ből. Srácok, mindenképpen nyomjatok egy like-ot, hogyha tetszik nektek ez a fajta tartalom. Nagyon bízom benne, hogy vártátok már, ugye TikTokon sokat reklámoztam, hogy karácsonykor fog kikerülni egy videó, ahol egy teljes diszpléjt ki fog bontani.
közben egy Babadi Rising Star a következő csomag elején, egy Lang, ugye nem a magyar, hanem a PSV-ből, Titan Araujo, Fanfare Valverde Mazraoui és egy Grealish kártya. Nézzük a következő csomagot, srácok. Fogynak azért a csomagok, és egyenlőre nem volt túl nagy nyitás, azért bízom benne, hogy lesz itt azért majd. Hoppá, ott is van a Golden Baller, srácok, szerintem. Aha, ez egy Golden Baller lesz, német játékos, Martin, ezelőtte Hoffman, és ott is van az első Golden Ballerünk, srácok, Florian Wirtz kártyája, még egy Kamavinga, De Ligt és egy Foden Special kártya. Gyorsan bele is rakom a fóliába a Golden Ballert, szerencsére nem a Barella, szóval ez új. Nagyon-nagyon jó kis nyitás, ide ki is rakom nektek. Megvan az első értékesebb nyitás ebből a displayből. Nézzük a következő csomagot. Hát nagyon-nagyon király, örülök neki nagyon. Hát ha lesz Momentum is majd, illetve a többi Golden Baller is új lesz. Egy Christensen, Lino Special kártya, ugye Haaland Dominator, Saliba, Havertz és egy Fernandes a River Plate-ből szintén. Következő csomag. Srácok, a csatornában egy nyereményjáték, ahol 2 darab bontatlan csomagot tudtak nyerni, hogyha meg lesz az 500 feliratkozó. Ugye a 14-15-ös szériából, közül a következő csomag Abena, ott is van egy Legend Andrés Iniesta kártya, John Stones, Kim és Rico Lewis kártyája. Következő csomag. Hát, srácok, nagyon megyünk, de azért még rengeteg csomag van hátra. Nézzük meg. Schick, Theo Hernandez, John Stones, megint egy Dibus, Zinchenko és egy PSV-s játékos. Következő csomag. Próbálom tényleg gyorsan nyitni, amennyire lehet. Nézzük. Benficás játékos, ott is van egy Modric, ez tuti nem volt meg, mögötte egy Golden Legacy, ugye ez a 24-es FIFA 365, Bakayoko, Ake és egy Roberto. Jó, hát srácok, jönnek a kártyák, sok biztos, hogy nincsen meg, azért így felismerem, hogy melyik lapokat még nem láttam egyáltalán. Nyilván csak nagyjából egy Marcos Llorente. A következő csomagban ott is van a Golden Baller, srácok, a következő Sommer mögött egy Theo Hernandez Golden Baller, szintén nem volt még meg, nagyon jó nyitás, egy Magician, Fanfare Botka és Lehmer a Bayern Münchenből. 2 Golden Baller már meg is van, srácok, amit így nyitottunk, de szerencsére ugye csak a Barella van meg nekem, ahogy mondtam, úgyhogy ez is új. És akkor folytassuk is tovább, srácok. 2 darab Golden Baller. Nézzük, hogy mi lesz a következő csomagban. Egy Katona Bálint, Blanco, Hani, Luke de Jong, Club Badge Atletico és Goretzka sima kártyája. Már gyűlik itt a stóc, látjátok, hogy mennyi kártyát már kinyitottunk. Nézzük is a következő csomagot, hát ha jön valami megint, Morato, egy Marseille játékos, FIFA Club World Cup-os Hani, megint Pulisic Fans Favorite Raya és Harry Kane sima kártyája. Következő csomag, nagyon fogynak a csomagok, srácok, még egy Golden Baller ugye biztosan lesz, vagy Invincible, aztán bízom benne, hogy 4 van amúgy benne, egy Leverkusen játékos, Fluo, jó, egy Musa Fans Favorite kártya, Atletikos Giménez, Di Giorgio, ugye a Juventus kapus és egy Benancer kártya. Majd kommentbe írjátok le, hogy nektek hogy áll egyébként az albumotok ehhez a szériához, hogy mennyi kártya hiányzik még, illetve hogy milyen videókat látnátok majd szívesen. Nagyon remélem, hogy tetszik nektek ez a fullos display nyitás. Ugye már élő adásban rengetegen vártátok ezt a videót, közben pedig egy The Best kártya, ez ugye nem volt meg nekem, Earths és Ederson, Nunez, egy Attia, ugye FIFA Club World Cup-os Borja, Gatti és Okafor kártya, ez egy elég jó nyitás, azért a The Best-et meg a Legendeket is szeretném kigyűjteni, hiszen nagyon tetszik a kártyának a dizájna, és most már egyre kevesebb hiányzik, de lesznek itt még szerintem jó nyitások, srácok. Nagyon-nagyon haladunk, nagyon tetszik egyenlőre ez a display. Egy Leverkusen játékossal kezdünk, Babadi ismételten, ugye egy Magician kártya, Club Badge Ferencváros, ez még nem volt meg, Tomori, és egy Meite, ugye Marseille-ből. Na srácok, ez nem tudom, hiszem utolsó 20 csomag nagyjából úgy néz ki, de nem biztos, hogy kerekszám, nem számoltam, hogy hol tartunk, de haladunk szépen, látjátok, hogy itt már mennyi csomagot kibontottunk. Úgyhogy nézzük a következőt, mi lesz vajon benne. Ott is van egy Ulsan HD-s játékos, FIFA Club World Cup-ból ismételten Attia, Bastoni Titan, Fanfare Griezmann, Ulsan HD-s játékos és Tomiyasu,
Ez nem volt a legjobb csomag, szerintem sok meg is van nekem belőle. De nézzük a következőt. Most nagyon-nagyon közeledünk a végéhez. Egyébként srácok, ha még nem követek TikTokon, ott is kövessetek be, folyamatosan vannak élőadások, amiben bontatlan csomagokat nyitunk. Tapsoba, Calhanoglu, Ulsanad és játékos ismételten FIFA Club World Cup-os Kyle Walker, Chiesa Magician és egy Captain kártya a Marseille-ből. Következő. Már itt stócozom fel a bontatlan csomagokat is, amiket kinyitottunk, illetve a kártyákat, úgyhogy nagyon-nagyon közelít tényleg a vége. Egy Correa, Grimaldo, John Stones, Kai Havertz Magician, Fenszőrét Boniface és egy Giallo kártya ugye a Juventusból. Srácok, nagyon fel vagyok pörögve, bízom, mert én érzem, hogy itt még a végén itt még lesz valami. Hát egy Golden Baller biztosan, vagy Invincible. Legyen Golden Baller, az Invincible már megvan. Babadi a PSG-ből, FIFA Club World Cup-os kártya ismételten, Harit, Diaz, Doku és Bremer kártyája. Megnézzünk egyet innen középről. Hát ha szerencsét hoz és beadj valamit, most már tényleg ideje lenne ismételten egy Golden Baller nyitásnak. Én azt mondom, egy Ferran Torres, Ben Rondám, FIFA Club World Cup-os kártya André, Fans Favorite ugye Liverpoolból, Koldio és egy Goretzka kártya. Sima teammate ugye. Na már több mint 10 perc megy, srácok, ez a bontatlan nyitás. Nyilván meg fogom majd nektek vágni, hogy még pörgősebb, izgalmasabb legyen. Egy Harittal kezdjük a következő csomagot. Aspilicueta, Bernardo Silva, Tá, Kyle Walker és egy River Plate játékos. Sokszor dobja ezeket a végére a River Plate játékosokat a csomagnak a hátuljára. De hát nem baj igazából. Nekem mindegy, hogy hova dobja a Golden Ballereket, meg az új kártyákat. Klaus, egy Fluo kártya, ismételten a Magician, Club Brugge Marseille, Flamingo és Gnabry a végére. Most kicsit itt a bal oldalt fogyasztottam le. Most lehet azt csinálom, hogy ezt teljesen kivégzem, és utána megyünk át majd a jobb oldalra. Aztán meglátjuk Gündogan, Gustavo, itt is van egy LDS, Sané, egy sima kártya Loftus-Cheek, Dominator, Vinicius és egy Club Brugge Leverkusen kártya. Kicsit itt hátrébb tolom közbe a kibontott csomagokat. Aztán nézzük, hát itt előtérben itt van eddig a két legnagyobb nyitás, egy Florian Wirtz és egy Theo Hernandez. Lesz még egy jó minimum Thomas Lemar, Arda Güler Rising Star, Bellingham Magician, Club Brugge Barcelona, egy Gabriel sima kártya és egy PSV-s teammate szintén. Következő csomag, nagyon pörgünk. Hát ha jön egy momentum, én még mindig bízom benned, csak már elég kevés csomag van. De igazából a Golden Ballerrel is megelégszem, hogyha új lesz. Mkhitaryan, egy Golden Legacy, ez ugye a 23-as széria, Magician Wirtz, Captain Carvajal, Milik és egy Ulsan HD-s játékos. Most látjátok, hogy ekkora a stót, szóval nagyon sok kártyát már kinyitottunk, de még mindig van csomag, úgyhogy adja csak, szeretném kifullozni ezt a szíret, bízom benne, hogy a videóban, amit felveszek albumbemutatásról, ott bele tudom írni a címbe, hogy 100%-os albumbemutató, majd kiderül ez a videó után. Így Neres, Augusto, srácok, Momentum, úristen, Momentum, de azt hittem rá, hogy egy sima kártya, Cody Gakpo Momentum, úristen, nem hiszem el, komolyan mondom, azonnal rakjuk is bele, mekkora nyitás, életem nyitása, Cody Gakpo Momentum kártya, srácok, nem tudom, hanyadik csomag, még körülbelül 10 van hátra, úristen, nem hiszem el komolyan, Momentumot nyitok, remek konkrétan a kezem, és a csomagban még van egy Döbez, Bonmati, Club Brugge Arsenal és Magnan. Azt a rohadt, úristen, de vártam ezt már. Nagyon szerettem volna Momentumot nyitni, de tényleg 1/4 esély, ugye diszpléjenként, 4 diszpléjenként van egy kártya, és sikerült kinyitni Momentum Gakpót, úristen, és még senkitől nem láttam, hogy Gakpót nyitott egyébként, úgyhogy ennek meg pláne örülök. Kovacic Fluo kártya a következő csomagban, André, Kylian Mbappé Fans Favorite, Chukwueze Milánból, Alisson, Pavard, csak közben próbálok tovább menni tényleg minél gyorsabban, de nagyon-nagyon örülök a Momentumnak, srácok. Hát erre ti is nyomjatok egy lájkot, mekkora nyitás, úristen. Komolyan nem hiszem el, és úristen, srácok! Szoboszlai Golden Baller a következő csomag elején, ezt nem hiszem el. Mekkora diszplébe nyúltunk bele. Dominik Szoboszlai Golden Baller csomagban egy Arda Güler Golden Legacy, ez a 20-as széria szerintem. Így van, 2020-as, Captain Odegaard, Frimpong és Pedri. Hát ez hihetetlen, ezt is rakjuk be. Srácok, micsoda Liverpool szenzáció itt a display bontásnak a végén, hát ez hihetetlen.
Srácok, mekkora diszplébe nyúltunk bele. Ki is rakjuk, és megyünk is tovább. Hát én már nem várok el semmit, ez hihetetlen. Momentum, Gakpo és Golden Balázs Szoboszlai ilyen közel egymáshoz. Ezt el se hiszem. Következő csomag Guardiol, Xavier, Bremer, Balde, Fans Favorite, Konaté és egy Ulsan HD-s játékos. Következő csomag. Most már tényleg nagyon bepörgettem a végén, hiszen most már szerintem kinyitottuk az értékeseket, a legértékesebbeket ebből a displayből. Egy Enketia, Phil Foden, Tah, Jamal, Fans Favorite, egy Ulsan HD-s játékos és Ben White. Itt a bal oldalon még van 2 darab csomag hátra. Nézzük, én még legendeket szeretnék kapni, a FIFA PES-ből most már ugye megvan az összes, hogy így kinyitottuk az Earth Ederson párost. Egy Araujo, egy Telja és egy LDS Leao, Salah, Saka és Greenwood. Szóval a legendeket még ki akarom gyűjteni, abból még azért hiányzik egy 3 darab összesen szerintem így a mai Iniesta nyitással. Ugye megvolt nekem Brazil Ronaldónak a kártyája Legendből. Nézzük a következő csomagot, csak nem akar kijönni egy kártya. Ez egy kapus, Trubin, a Benfica-nak a kapusa. FIFA Club World Cup, Marcelo, Dominator, Leao, João Mario, Diaz, Rico Lewis, és ahogy a csomag elején láttátok, ugye egy Trubin volt. Nézzük akkor a jobb oldalt közbe. LDS-ző Lang, ezt már kinyitottuk. Egy Pires, ugye River Plate-es Magician kártya, Captain Ter Stegen, ismét River Plate-es, és Guerreiro, 3 River Plate-es egy csomagban. Nézzük a következő csomagot. Nagyon-nagyon sok új van egyébként, nagyon sok kártyát még nem is láttam egyáltalán. Úgyhogy bízom benne, hogy ez egy jó kis album boost lesz majd, aztán megnézzük, hogy áll az album. Barella, Koundé, Ederson, FIFA Club World Cup, ez nem volt meg, Captain Martinez, Ferman és egy Ferland Mendy. Következő csomag. Hát remélem, hogy srácok, jól telt nektek egyébként a karácsony, hát ezzel a display nyitással igazából ez nekem is megkoronázta az egészet. Mekkora tényleg, hogy ott a Momentum. Makrekis, Ferencvárosból, Fluo, Martinelli, Pedri, Vlahovic, Manyan és egy Jaló ismételten a Juventusból. Ucsó pár csomag, srácok, közeledünk nagyon a végéhez. Itt már nem lesz Golden Baller nyitás szerintem, de még azért örülnék neki. De nem várok el tényleg semmit. Ezek után Reinildo, Zakariasen, és ott is van egy legend, hát jó Isten, Andrea Pirlo nem volt meg még ez sem. Kim, Titán, Cissé, ugye Ferencváros és Club Badge, Bayern München. Srácok, még legendet is bead, tényleg ebbe a diszplébe minden van konkrétan. Úgyhogy nem panaszkodom egyáltalán. A kalendáriumból egyébként Saka jött nekem, úgyhogy az is egy ismételten új Golden Baller volt, azt elfelejtettem mondani. Bastoni, Merlin, és megint legendes, sajnos ez a Ronaldo, ez megvan nekem. Martinelli, Barnabás, Varga, ugye Ferencvárosból, Fans Favorite kártyája, és a Rodri. Nézzük, Ucsó 5 csomag, most ki is veszem itt a displayből. Aztán így lezárjuk szépen. Óriási nyitás volt, Ucsó 6 csomag, akkor nézzük is meg. Srácok, elképesztően durva nyitás. Tényleg nem hiszem el, még mindig életem nyitása. Marseille játékos, Witsel, Fluo, Gavi, Phil Foden, Magician, Douglas Luiz, Fans Favorite és egy Benitez. Utolsó 5 csomag. Kicsit itt próbálok megnyugodni közben, mert annyira fel voltam tényleg pörögve ettől a Momentumtól. Egy Word sima kártya, Rafinha, Pavlovic, Rising Star, Upamecano, Rafael Leao, Dominator és egy Balerdi Fans Favorite kártya. Nézzük, utolsó 4 csomag. Ha tetszett nektek ez a nyitás, akkor mindenképpen nyomjatok, srácok, egy lájkot. Kökcű, Luis Enrique, ugye ez egy Marseille játékos, és ott is van a következő Legend, Sergio Aguero, ez még nem volt meg. Locatelli, Mbappé, Dominator, Koke, Captain. Nagyon király, srácok. Ha Ucsó 3 csomagban lesz még egy Legend, akkor én ezt komolyan be fogok sírni. Vagy hát, hogyha új Legend lesz. Hát most már tényleg annyi mindent adott ez a display, hogy hihetetlen tényleg, hogy ilyen szerencsés vagyok. Egy Florentino Benficából, Sarr, Ibrahim, Rüdiger, Milános Club Badge és egy Esaka az Ulsan HD-ból. Utolsó 2 csomag, srácok, a displayből. Hát látjátok, hogy mennyi üres csomag van itt, meg mekkora ez a kártya stóc itt. Fluo, Alvarez, egy Ulsan HD-s játékos, Harry Kane, Valverde, egy Robertson, ezt ugye már kinyitottuk, és megint egy Esakával záródik a csomag. És a legutolsó csomag, srácok, hihetetlen.
Fú, nézzük, mit tartalmaz. Egy Akanji a Manchester Cityből, ugye egy FIFA Club World Cup-os kapus, Bosszagli, Liverpool Clubbadge, Kimmich és Alvarez a csomag végén sima kártyája. Köszönöm szépen, srácok, a figyelmet. Momentum Gakpót sikerült kinyitnunk ebből a displayből, és 3 darab Golden Ballert közte Szoboszlait. Ha tetszett, mindenképpen nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, hiszen 500 feliratkozónál nyereményjáték van a csatornán, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, aki feliratkozik. Sziasztok!